Sziasztok! Én Isabella vagyok, és most egy kis bemutatóval szerettem volna nektek mutatkozni. Egy olyan videóval, ami ugyanis megmutatja nektek a My Little Pony csatornát. Na, kezdjük egy ilyen kis képpel. Hát én nagyon szeretném, hogyha kicsit több feliratkozóm is lenne. Webkamerával veszem ezt az egészet, úgyhogy remélem, hogy örültök neki, nem vagytok amiatt csalódottak, hogy most csak egy képpel kezdem ezt a csatornát, ugyanis nagyon szeretem ezt a mesét. Ez a Little My Pony, kicsit megváltoztattam a nevét, ugyanis kicsit dekorálni is kell a neveket. Nem sokára meg lesz nekem is ez a My Little Pony-s Gameloft játék, úgyhogy mindenben részesültök, ha velem tartotok és feliratkoztok, és pernek kedvelitek a videóimat. Jó. Kezdjük akkor Twilight-tal. Twilight ő egy kastélyban él, csak később Celestial arra utasíti, hogy itt ilyen szép, arra utasítja, tehát akkor nézzük ezt a képet, arra utasítja, hogy menjen el Ponyville-be barátkozni. Igen, és jól teszi ám, hogy elmegy oda, hiszen tud barátokat szerezni. Twilight Sparkle nagyon jó, és miután megtudja, hogy ő alkotja a 6. elemet, a barátaival még jobban összefognak. És így tudják megszerezni Nightmare Moontól, vagyis Merida Moontól a hatalmat. Rainbow Dash. Rainbow Dash egy nagyon menő póni, és hát menőnek is tartja magát. Ő a leggyorsabb Pegasus Equestriában. Igen ám, csak kicsit szerintem túlmenősködi magát. Már mindegy. Szép ő is, menő. A legtöbb képen fiús ruhában van ábrázolva. Hát ő nagyon... Tehát az ő színe a kék, és a menősége miatt, hát őt ilyenben ábrázolják, de ő amúgy lány. Rarity-ről nem is beszélve. Divatguru. És hát itt ugyanis össze vannak keverve a képek. Hát szerintem Rarity is szép póni. Le van itt mindenféle képben ábrázolva. Ő is nagyon szereti a barátait. Ahogy a barátai is öltet. Ez a mese szuper. Szerintem mindenkinek tetszik. És néha már kicsit mérgesek is rá a barátai, hogy állandóan a divattal foglalkozik. Továbbá beírom, hogy My Little Pony Fluttershy. Fluttershy, ő egy kicsit félénk, de barátságos és állatbarát Pegasus. Nagyon szereti az állatkáit és Angelt, a kis nyuszit. Szeret pillangókkal, növényekkel és mindenféle állatokkal foglalkozni. A kedvence az állattenyésztés, hiszen madárkórust is vezet. Ez az első részben is látható, amikor ugyanis Twilight-tal ismerkedik meg legelőször. Applejack. Applejack egy kedves és őszinte póni, mint ugyanis a hormon elemeiből is kiderül. Az első részben, vagyis a másodikban igazán is láthattuk, hogy Twilight-nak a szintiszta igazat mondta, tehát ő őszinte. Applejack egy kis almafarmon él, vagyis hát nem almafarm, vagyis hát nem kicsi, hanem elég nagy ahhoz képest, és van egy jó nagy Apple családja. És hát nem mondhatni, hogy ő gonosz póni, mert egyáltalán nem gonosz póni.
úgyhogy szerintem ő is elég menő Rainbow Dashhez képest, és szerintem mind nagyon jó póni. Úgyhogy nagyon jó a Cowboyban, szerintem semmi probléma nincs vele. Pinkie Pie. Pinkie Pie egy kis, vicces és bolondos földi póni. De a Pinkie zavarja az eléggé megzavarta Twilightot akkor, de amúgy senkinek nem akar rosszat, pláne a barátainak nem. És hát vicces, állandóan nevet, szereti a vicces dolgokat, és csak nagyon ritkán látjuk őtet szomorúnak. Hiszen Rainbow Dash szónikus szivárványa segített neki, hogy ilyen legyen. Haha, jaj, de vicces. Szerintem már majdnem mindegyik pónival meg vagyunk. Hát, Pinkie Pie volt, Rainbow Dash volt, Twilight volt, Applejack volt, Rarity volt, Fluttershy volt. Na, és akkor most egy ilyen képpel zárom a legelső videómat. Egy ilyen képpel zárom. Köszönöm a figyelmet, remélem, hogy sok-sok még ilyen jó videóm lesz. Iratkozzatok fel, ezt el ne felejtsétek, és kedveljétek a videóimat. Sziasztok!